Odás és más erények által legyek
szeged betöltő lények feje felett kél. Fehér lótuszon soldóri bőnemes csendrézi, fehér secín sugároz együttérző szemekkel. Mosolyogva tekint rám, négy keze van, amelyből szívnél kettőt összetesz a második pár keze. Kristálymálás lótuszt tart, testén sejmek sikkőek, vállát őzbőrt akarja, fejéke a mitába. Vagyra helyzetbe lába, tiszta holthát támlája, menedékek lényege, együtt öltested benne. Uram, tiszta fehér a tested, helyes Buddha fejéket. Együtt érzőn tekintesz, minden lényre csendrézi. Leborulok előtted, Uram, tiszta fehér a tested, teljes Buddha fejéked, együtt érzőn tekintesz, minden lényre csendrézi, leborulok előtted. Hatalmas cserézét s a tíz égtáj sárom érő, Buddha és fiaikat köszöntöm tisztelettel. Virágokat füstölőt, mécset illatos vízet, étel, zenét és sok más valóságban ajánlok. Elmémben felidézve magasztos gyülekezet, fogadjátok el, kérlek, kezdetelen időktől. Mostanáig elvégzett, tisztátalan tisztettet, öt közvetlen hatású ártó cselekedetet. Tisztátalan érzelmek hatalmában elmémmel, megvallom, elkövettem, sávakák és pacsikak, Buddhák és bódhiszattvák és hétköznapi lények által három időben felhalmozott erények. Érdemén örvendezek lények kívánságának, belső adottságának megfelelve a dharma. Nagy kicsis közönséges járműhelyék herekét, mindig forgassátok meg, még kiürül lépkőre, ne térja nirvánába, szenvedés tengerében. Vergődő minden lényre, tekints együtt őszéssel, általam felhalmozott minden erény vezessen. Megvilágosodáshoz minél előbb válhassak, lényeg vezetőjévé.
Csodálatos magasztószid itt megvalósított. Lótuszban született meg, magasztalják nevedet. Bárkiné kísérete, nyomdokodban gyakorlok. Lőj el a drámádásod, Guru Pema Siddhi csodás boldogság, és a hölgye neve Déva Senén, és minden lény ez életünk. Váldásának pillanatába más életközbe jöttem értünk. Lesünk, hogy lássuk őfámé, az általam elmondod ruhajat, én irányban lakó buddhás, bodhiszatvák serege által, hogy akadályoktól mentessem. Megvalósuljon az áldásod, te járt a Pencendriába Bodani szó. Emahó, csodálatos Buda, ő Páme, végtele jelenségek ura. Dobján nagy együttérzés ura, Baján bodhiszatva nagy erő. Buddhás bodhiszatvák körében méretetlen csodás boldogság, tiszta földjen neve Déva Csenén, és minden lény ez életünk. Váltásának pillanatába más élet közbe jöttem élkészülessünk, azt lássuk ő Pámét, az általam elmondó hajt.
A tíz irányba lakó buddás, bodhisattvák serege által, hogy akadályoktól mentesse, megvalósuljon az áldásod. Tejata, Pencandri, Java, Bodhani, Soha, Emaho, csodálatos Buddha, Öpame, végtelen jelenségek, Ura, jobbján nagy együttérzés, Ura, Vajján bodhisattva nagy erő, buddás bodhisattvák körében, mérhetetlen csodás boldogság, tiszta hölgyen neved, Éva Csen, én és minden lény az életünk. Váltásának pillanatában más élet közbe jöttem értünk, leszünk oszlású köpámért. Az általam elmondott óhaj, a tíz irányba lakó buddás, bodhisattvák serege által. Hogy akadályoktól mentese, megvalósuljon az áldásod. Tejata, Pencandri, Java, Bodhani, Soha. Számos korszakkal ezelőtt megfogadod, hogy a számtalan légy avájáért fogsz törekedni, tanítottad az igazság szavait és mélységes kívánságokat fogalmaztál, mert melyeket sosem adtál fel az életét, tüzére során gyűjtött. Két halmozás erejének beérése, jelenlegi megtestelés sülésed maradjon mindig velünk kezedben, tartozott útmutatások érdekében. Hatékony módszerei, bölcsességet, képességet és szeretet által elárasztod a lényeg birodalmából, a tanáival tanúra legyen életed hosszú. A nagy tudósnál róban nagy pecsét tanítása, mélységes és magasos nektár folyamának dicső fenntartója vagy a fennkölgyi szumtyempan szakadatlan tevékenységét fejtett ki lábadó dúszánál szilárdan a három ékő tenger előtett felajánlás ereje által, és a tévedhetetlen függő keletkezés ereje által kívánságém igaz értelme, mint a mindent adó vagy gyümölcs erőledés nélkül váljon valóra. Namo Guru, a tanúra, három család urainak, gyeseteldése lényeg dicső vezetője, a tantanizásának és megvalósításának ura, Samarkalával lódúszánál szilárdan a létezés végezetéig. Számos korszak alatt gyakoroltad a két halmozást, a tisztint és az ötös fény képességét megvalósítottad, végtelen fényt esetöldése, Samarkalával lódúszánál szilárdan a létezés végezetéig, a lények egészségét és érzékeiket akadályozó erőket és a félrevezetőket teljesen megsemmisítő hosszú élet istenségek igazság ereje, és a tanvédő Mahakála kísérjen mindig téged. Így fő lámák soká éljetek, az eget mind betöltő lények, boldogságban bővelkedjenek, kivétel nélkül minden lénység, teljesítsük a két halmozást, tisztuljunk a szennyeződéstől, Buddha szintjét érjük el gyorsan. Kérem el ezen érdemáltal a minden látás állapotát, a negativitásokat, az ellenségeimet győzzem le, születés, öregség, betegség, halál hullámától kavargó létezésnek óceánjából. Szabadítsam meg a léneket, Jampapao, mindent ismerő, gondozamból hozzá hasonló példáját követje, fejlődjek, ezért ajánlom ez érdemet, ezen erények által minden lény teljesítse. Az érdemes bölcsesség halmozását sérje el, érdemből bölcsességből megszülető két testet, a Buddha három testet, a dharmadátú sosem változó, igazsága áldása által a szanga megrendítetetlen törekvés áldása által, a lefelajánlás kívánsága teljesüljön, váljon valóra. A drága bódhicitta szülessen meg azonban, míg bennem született meg, akikben megszületett, soha meg ne gyengüljön, mindig csak el.